vagyok Peppa. Ő pedig az öcsém Zsoli. Íme az anyukám. És itt az apukám. Peppa malac. A fogtündér. Peppa és Zsoli kedvenc étele vacsorára a spagetti. Micsoda zajok! Végeztem! Akkor maradjatok csöndben. Mi volt ez? Ez mi a franc? És honnan jöhetett ki? A seggemből. Jó lenne, ha tükörben néznél. Oh, ez az én fogam. És kiesett? Semmi baj, Peppa. Csak egy tejfog volt. Mindenkinek kiesik. Helyette új mama. Igen, persze, Peppa. Ez azt jelenti, hogy ma éjjel meglátogat a fogtündér. Fogtündér? Igen, a fogtündér. Ha este beteszed a fogad a párna alá, eljön érte a fogtündér. És helyette ad neked egy fényes pénzérmet. Agregátor. Ha nagy leszek, fogtündér. Kukás leszek. És te mi leszel, ha nagy leszel, Zsoli? Csöves. Dino bácsi! Gyorsan, Zsoli, lefekvés. Nehogy lemaradjunk a fogtündérről. Lefekvés előtt Peppa és Zsoli fogat most. Csesz. Peppa, mit csinálsz? Elcseszem a fogamat. Hogy szép fényes legyen, ha jön a fogtündér. Peppa alig várja az éjszakát. Peppa a párna alá teszi a fogat, hogy a fogtündér megtalálja. Jó ét, Peppa és Zsoli. Jó ét, mama. Jó ét, papa. Jó ét, kis palackáim! Zsoli, nem akarok elaludni. Maradjunk fent sokáig, és lessük meg a fogtündért. Nem. Ez a fogtündér sokat késik. A fogtündér nem kapkodja el az érkezését. Hogy van az a fogtündér? Mi ez a zaj? Csak Ó, Zsoli! Ó, ez csak Zsoli. Olyan fáradt, hogy elnyomta az álom. Zsoli nem tudott egész reggelig ébren maradni, de én igen. Akkor is fent maradok, és megvárom a fogtündért. Csak nem fogok elaludni. Megjött a fogtündér. De Peppa elaludt. Hello, Peppa! Elfogadod ezt az érmét cserébe a fogacskádért? Nem. Milyen csillogó fog! Köszönöm, Peppa. Jó ét! Peppa, Zsoli, ébresztő reggel van. Mi? Én nem is aludtam. Na, itt járt a fogtündér? Nem. Nézzük be a párnád alá. Ide nézz, Peppa! A fogtündér itt hagyott neked a fogacskádért egy érmét. Agregátort. Mégis elaludtál, nem igaz? Lehet, hogy pár percre elszundikáltam, de legközelebb fennmaradok reggelig, és meglesem azt a híres fogtündért.